Sziasztok srácok, itt vagyunk a nagyapintomon, és ebben a videóban, ahogy láthatjátok a profilképről is, mármint nem a profilképről, hanem a kezdőképről, igen, meg fogjuk szerezni a többi ilyen stickert. Ha akartok ebből folytatást, akkor mindenféleképpen nyomjatok egy lájkot, iratkozzatok fel, mert az nagyon nagy köszönet lenne, és nektek csak, hogyha megteszitek mind a kettőt, csak 2 kattintás, de hogyha akkor csak inkább iratkozzatok fel, és szóljatok a barátotoknak, hogy ők is iratkozzanak fel rám. Esküszöm, nagyon jó videókat fogok csinálni. Na, lássunk is neki. Itt elmegyünk erre, és itt kiszállunk. Azt láttátok, srácok? És itt feljövünk, majd megnézem mind a 2 házat, és a szélén 2 ugrasz az A-val, és hosszan megnyomod a B-t. És látjátok? Na, köszönöm a figyelmet, srácok. Csak annyit akartam nektek elpazarolni a videóval, és köszönöm, hogy megnéztétek a videómat. Kérlek szépen adjátok tovább, küldjétek át sok barátotoknak, ismerősötöknek, és kérlek szépen iratkozzatok fel, és dobjatok egy lájkot. Sziasztok!